Az ötlet, hogy vállalkozást alapítson, mik voltak az indokok, hogy ebben az iparágban kezdte el a vállalkozását? Hát ez nem tudom, vagy nem hiszem, hogy ez ma még aktuális, miután én 82-ben határoztam el, hogy önálló vállalkozó leszek. Akkor ez szerintem egy jó bulinak tűnt, és hát úgy nézett ki, hogy ebben az ember sikeresebb lehet, vagy hát az önálló elképzeléseit jobban meg tudja valósítani, mint egyébként az akkori lehetőségek, amit biztosítottak.